Sziasztok gyerekek, Megyi Lóri vagyok. És mivel hogy fölvettünk az előbb egy videót, mert ugye az előző leállt nagyon-nagyon szépen, mert megtett a memória, és akkor most van megint memória, és előtte fölvettünk egy videót, de mivel én ilyen hülye vagyok, sikerült fordítva fölvenni. Úgyhogy most akkor a hashtag 2-t azt még egyszer fölvesszük, de így fordítom meg a kamerát. Na, hát Itt van Robika. Én Robi vagyok. És elindul a videó, mert az kell. Igen. Ugye itt van a karbonvessző. A karbonvessző. Beszéljük az karbonvesszőkről. Halk is már mert nem hallanak. És mondtam, Úgy. hogy vannak olyan vesszők, aminek ki lehet menni a hegyet. Mit szeretnél? És akkor itt a hegy. Ott a hegy, és Itt menet. a vessző. És a vesszőben ugye benn van a menet, hogy be tudja csavarni. Na a vessző ennyi volt. Igen. Most jöhet az íj, ami ez a refi íj, mert a Robika úgy döntött, hogy mégis előveszi. Már én megkértem, úgyhogy... Nagyon szépen megkért, és azért én összeraktam neki. És én most itt az arcomat így rángatom, mert az nekem jó. Várjál. Amúgy nem, de nem baj. És akkor... De azt mi a francnak rakod rá? Nem videósokat. Na igen. Itt így megy, itt van ez a cucc, ami be lett mutatva az előzőbe. Az az ilyen ígytartó, az az első részben az. Nem az így tartó. Na mindegy, akkor elmondom még egyszer, hogy ez mit szolgál. Bocsánat, ha már benn volt a videóba, de most ezt elmondjuk még egyszer. Tehát ez arra a dologra szolgál, ha véletlenül van a rezgés csillapító, ami ez, bocsánat, ami ez. És ez a stabilizátor. A stabilizátortól pontosabb lesz a lövésed. Ettől pedig, amikor kihúzod az íjat, és elengeded és hogy lőjön ugye, most én ilyen hülyén magyarázom, akkor nem fog rezegni az ideg, tehát halkabb lesz az íj, ugye? Ennyi. És azt mondja, van rajta egy ilyen, ami a célt szolgálja, hogy amikor úgy bele kell rakni a kezed, most Robika belerakja, hogy ne csusszon ki, ugye? És amikor kihúzod, jöjj! Kelj föl, mert... Na, várjál. Kihúzod ugye, akkor nem megmarkolod, akkor csak fogod. Igen, és a sok... Tudomat! És dur. Fogom. Aztán egy... Na, és akkor ezen másfajta az irányzék, tehát ezen már jobb irányzék van. Meg ezen már tudsz centizni, és nagyon szar lesz a videó tőle, de ezen már tudsz centizni, meg ezen pontosabb lehet a lövésed, ha ügyes vagy. Van rajta egy milyen stabilizátor? Avalon Tino. Vagy Tiro. Tiro van rajta, meg itt szól a zene. NCS-t is reklámozzuk. Na, meg itt kifutó. Meg itt a kifutó, ez már normálisan van ráragasztva Robinak. Ügyes vagyok, látjátok. És most mosolyogjál. Ja, amúgy meg, félretéve. Azt mondja, ez Core Archery, Pro-metal. Pro-metal, tehát akkor az Archery az egy geci jó márka. Na igen, Robika, Ja. más mondani való? Labda, más mondani való? Kérdezzetek, kommenteljetek, miről szeretnétek tudni. Figyelj, a kis videós, hogy mondja? Hogy mondja, figyeled? Milyen ijesztő dolgokról szeretnétek még videót. Kérdezzetek, és akkor... Bármiről is, amiket tudunk, válaszolunk. Hát jó van, gyerekek, ennyi volt. Sziasztok. Nem. De, Na, szóval, most te vegye lefelé, attól fog meg. Hogy van ez? Így. hajrá. Itt vagyok. Amúgy nem, mert ez a Robika. Ciao. De majd lesz valamikor lövészet is. Ha jó idő lesz. Ha jó idő lesz, akkor kimegyünk a titkos helyre. Ami annyira nem titkos, de titkos. És fogunk lődözni vele. Én. Vele? Meg Én vele. öldözök. Meg talán Én egy... öldözök vele. Meg talán mondjuk én nem. Te nem vettem eltörtél veszőket. Egy párat, egy hármat. 10 000 forintos veszőkből. Úgyhogy nagyon tudok lőni. Amúgy nem. Amúgy nem. Vannak itt korongok, mert ezeket még muszáj megmutatni, ezeket... Ebből majd egyet tartsál meg. Kimegyünk a lórékhoz, akkor erre 3-ra fogok lőni. Nem, azt 10, nem ezt a... 15 meg 20 méterről. Igen, és akkor a Robika azt mondta, hogy ezeket elméletileg kivitte volna a pályára, de akkor nem fogja. Mert ugye nekünk itt a másikban olyan jó, hogy itt van IASZ egyesület is. És apja az elnök, úgyhogy... Ja. Úgyhogy vajon miért van ennyi a Robikának? 14 évesen? Mert megtehetem. Szép néni. Igen. Szép néni. néni. Ja. Szerintem ennyi volt az a videó.
És akkor lájkoljátok. lájkoljátok, meg kommentáljátok. Van valami, bármiről kérdésetek, akkor Na Robika, mondjad. kommentbe. Igen. Aztán ennyi. Szóval találkozunk a következő részben, az meg a lövészet lesz. És akkor, hát nem hiszem, mert én még lehet majd rakok fel. Na, rakj egy ilyet. Ciao. Sziasztok!